Igen, kellő koncentrációt igényel a gyakorlat. Na még. Lent. Hoppá! Lent. Fönn. Lent. Fönn. Nagyon jó. Azaz. Beszív. Fúj. Beszív. Sö. Jó? Sö. Ez az. Na még 4-et. 4. 3. 2. Oké. Séta. Másik oldal. Jó? Lassan. Kilép hátra, és rúg. Jó? Kilép hátra. Rúg. Őt nem lehetne, hogy én számolásra mutatom jó. Akik nem tudják annyira. Bármit lehet. 5, 6, 7, tempóra. Lent. Lent. Lent, és megint ráfordít a felső test. Jó? Fordít. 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 Na még. Úgy érzem, ez a gyakorlat különösen megdolgoztatja a palizmokat és a combtávolítót. Oké, latinos. Aha. Pam, pam. Gyerünk még. Oké. Érinted a talajt. Lent. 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 Ez egy kicsit sok volt. Na még. Lent. Érintsük meg a talajt. Nézzük Szilvit, ő is megérinti, igen. Hoppá! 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 Csak nem volna olyan messze. Ez az. Olyan hosszú karom van. Én arra gondoltam, hogy ide állok, és akkor így érintem. 8 7 6 6 6 Hé! Megakadt a lemez? 4 3 2 csak rúg. Oké. Ez az. Ezzel pihenünk egy picit. Aha. Tegyél rá. Azaz, bele húzzuk, jó? Kicsit magunkat. Milyen magas rúgjunk, Balázs? Hát szerintem melmagasságig durván. Aki fejmagasságig is tud, az profi, tehát Szilvi profi. Jó? Aztán mehetek nyugdíjba. Gyerünk mi? Erről van szó. 5-öt, 6-ot, 7-et, lépzár, figyelj. 1, 2, 1, 2, jó? Sima. Itt koncentrálj arra, hogy legyen tered, jó? Ahogy a szoba engedi. Ez az. Figyelj, hátra tesz. Lépzár, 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 hátra tesz. Lépzár, hátra tesz. Oké. Majd menjen a taps. Oké? Pam!